Csak fogom ezt napját, tegyétek át. Azt is fogjam? Ezt is fogom. Akkor boldog Darwin napot mindenkinek. Szeretettel üdvözlök mindenkit, ezt a népes tábort itt a Szabadművelődés Háza nevében. És hát nagy tisztelettel köszöntöm körünkben dr. Lukács Bélát. Majdnem azt mondtam rá, hogy fizikus. Nem tévedtem volna sokat, de aztán visszagondoltam arra, hogy az utóbbi körülbelül 2 évben nagyon sok mindenről beszélt itt a Művelődési Házban, de fizikáról nem nagyon, de majd meg lesz ennek a böjtje, igen. Azért is vetítem előre, ha nem is a következő évekre, de a következő 3 hétre mondjuk azt mondanám, hogy lesz még Lukács Béla Fehérváron. Jövő héten a Minden Tudás Főiskolájának következő részében a magyar nyelv akusztikájáról beszél, és rá 2 hétre, ha jól számolom, március 6-án a Minden Tudás Főiskolájának külön kiadása lesz. A témát majd a jövő heti előadás végén fogom elmondani, hogy legyen valami manipuláció vagy motiváció, ha jobban hangzik, arra, hogy eljöjjön ez a szép számú hallgatóság. Ma pedig ugye a Darwin nap van, illetve pontosabban ez február 12-én volt, de technikai okok miatt ma tartjuk Fehérváron. Erről csak néhány mondatot szeretnék mondani. Igazából ez egy régi ötlet, Amerikában is néhány helyen ezt már gyakorolják. Igazából a tudományos gondolkodásnak az ünnepét, a tudományos gondolkodás népszerűsítését célozza meg. Hát mi ki mást választhattunk volna a tudományos gondolkodás népszerűsítésre, mint Lukács Bélát. Igazából Magyarországon tavaly kezdődött el ez a sorozat, méghozzá a Szkeptikus Társaság volt az, amely bevezette Magyarországon, és Pintér András barátom volt az, aki jelenleg Pécsen van, ezért nem ő mondja ezeket a nagyszerű szavakat. Az ő javaslatára tartottuk meg itt Fehérváron is, sőt, ha nagyon szerénytelen akarok lenni, akkor az első magyarországi Darwin napi rendezvény tavaly február 10-én, nem tudom, mit ajánljak fel, ha kitalálja valaki, hogy hol tartották Magyarországon tavaly, és egyáltalán az első magyarországi Darwin napot, meg tudja valaki mondani? Így van, ott a fiatalember tudta a választ, tehát itt természetesen a Szabadművelődés Házában, hol máshol. És hát a fő csapásirány természetesen Darwin és az evolúció, pontosabban az evolúció elmélete, és ezért adtuk ezt a címet a mai előadásnak is, az evolúció reneszánsza, ami nem magát a fejlődést, hanem az elméletet próbálja majd itt nem megújítani, hanem ennek a megújulásáról és sok minden másról is fog beszélni. Én viszont ezt abba hagyom, ezt a tevékenységet, illetve még mielőtt abba hagynám, hadd köszönje meg a Magyar Csillagászati Egyesületnek azt, hogy az internetes közvetítést lehetővé teszi. Tehát itt bennünket az egész világ látja, hogyha ezt a tapsot, ezt az egyesület és az egyik elnökségi tagja, és itt van Teplicki István, ő máskor is szokott innen közvetíteni, tehát sokak számára nem idegen az ő neve és a személyisége. No, akkor
Azt hiszem, mindent elmondtam, ami érdekes lehet. Illetve még egy dolgot, kolléganőm hoz majd szórólapokat, néhányat itt kiosztottunk az elején, de szerencsére kevésnek bizonyult, úgyhogy akinek nem jutott, az majd a vége fele, vagy közben esetleg, ha a kolléganőm vissza tud jönni addig, akkor tud belőle kapni. Na, köszönöm a figyelmet, de az előadás érdemi része most kezdődik. Hadd adjam át a Lukács Bélának a szót, és felkérjem arra, hogy tartsa meg előadását. No, hát akkor tisztelt hallgatóság, akkor én elkezdem megtartani az előadásomat, ezt valahova ide csíptessük ide. Tökéletes. Nekem igen, ahol föl lehet azt csíptetni, ott jó. Szóval megáll. Ezt meg zsebre mondjuk, ha van. Ottan van. Ezt lerakom, és akkor kezdek. Na, szóval, hát Darwin az nagy ember volt, és az évfordulója az egy alkalmas pillanat arra, hogy megemlékezzünk nem csak Darwinról, hanem az evolúciós gondolatról, meg mindenféléről. Na mostan éppen keresek egy fóliát, amivel el fogom kezdeni az előadást. Az a fólia pedig arról szól, igen, megvan, hogy mi az evolúció. Ugye az evolúciót mióta Darwin meghirdette a maga meghirdetni valóját, azóta kétségbe szokták vonni. Már úgy értem, hogy az, akinek nincs jobb dolga. A helyzet az, hogy ahhoz azonban, hogy eldöntsük, hogy van-e evolúció, vagy nincs, illetve ha van, akkor milyen, illetve mi hozza létre, ahhoz először is azt kell tisztázni, hogy mi az evolúció. Mert ugye csak akkor tudom valamiről megmondani, hogy van-e, és pontosan milyen, hogyha először megmondtam, hogy az mi. Ahhoz, hogy megállapítsam, hogy valami van-e, ahhoz tudni kell, hogy miről beszélek. Most az evolúcióról olyan latyakosan szoktak az emberek beszélni, hogy az úgynevezett két malomban őrlés esete szokott fönnforogni a viták egy jelentős részében. Az evolúció, kérem tisztelettel, az egy latin eredetű szakkifejezés, és legjobb tudomásom szerint ezt arra, amire aztán később használták, először Darwin használta, tehát nem ő alkotta a szót, a szó létezett, de arra a természettudományos fogalomra, amire Darwin alkalmazta, arra ő találta ki, hogy ezt kell alkalmazni. Na most mi az evolúció? Az evolúció az egy latin főnév, amelyik egy, hát most magyarul úgy mondanám, hogy igekötős igéből képzett főnév. A volvo, vagy voluo, ugye a klasszikus latinban a V az egy kettős hangzó, és időnként mássalhangzónak ejtik, időnként magánhangzónak ejtik. Tehát a volvo az azt jelenti, hogy hát gördíteni, csavarni, tekerni, valami ilyesmi. Az e-volvo az a csavarni, vagy kitekerni, vagy kigöngyölni. Na mostán és az evolúció az a folyamat, amiben valami kigöngyölödik, illetve valamit valaki kigöngyöl. Na most mi ez a valami? Hát ez többféle lehet, de a klasszikus latinban ez a szó az ilyen jeles szerzőknél, hogy Cicero, meg nem tudom ki, ez abban a jelentésben szokott volt előfordulni, ugye papírus tekercsekre írtak a második vagy harmadik századig, nem kódexekbe írtak általában, tehát ilyen négyszögletes
összefűzött papírlapokra, hanem egy tekercsre. Na most a tekercsnek a belsejében volt egy spulni, amire föltekerték a papíruszt, de az elején is volt odaerősítve valami, hát mondjuk egy darab elefántcsont. Miért is? Vannak olyan papírusztekercsek, tehát ránk maradtak, mondjuk a régészek kiásták sírokból, amik 8-10 méter hosszúak. Ha egy 8 méteres papírusztekercset olvasni akarunk, akkor meg kell fogni az elején, és akkor úgy le kell csavarni, és akkor el tudom olvasni az elejét. Azután azt az elejét föl kell csavarnom arra valamire, ami az elejére van erősítve, és akkor tudom olvasni a közepét, és amikor a végét akarom olvasni, akkor teljesen legöngyölöm a spulniról. Tehát az evolúció folyamata az, amikor a papírusz tekercset fokozatosan kigöngyölöm, és ilyen módon el tudom olvasni azt is, amit eddig nem láttam rajta. És a Darwin az ezt a szót vette át, mert azt mondta, az élővilág változik. Régen másféle élőlények voltak, mint most. Kigöngyölödik előttünk, vagy kigöngyölödött a földi élet története során az új és új szöveg, vagy kép, vagy valami. Tehát az evolúció az nem állít semmit arról, hogy miért történik ez. Lehet, hogy ezt a teremtő hozza létre, lehet, hogy ez magától, sok minden lehet. Az, hogy van evolúció, az összesen 2 állítást jelent. Az egyik az, hogy régen másféle élőlények voltak, mint most, ez az egyik. És a másik az, hogy ez nem oda-vissza történik, tehát nem úgy, hogy mondjuk egyszer kicsik az állatok, aztán nagyok, aztán megint kicsik, és aztán megint nagyok, hanem ahogy az idő múlik, úgy újabb és újabb képek jelennek meg előttünk. Ennyi az evolúció. Tehát amikor az ember azt állítja, hogy evolúció van, akkor ennyit állít. Aztán most olyan is van, aki ezt sem hiszi el, és mindjárt mondok rá példát, de aki ezt elhiszi, annak még a legkülönbözőbb elképzelései lehetnek arról, hogy egyébként ez pontosan hogy folyik, meg ezt pontosan mi hozza létre. Na, szóval ez volt az a fólia, amelyik a latin nyelvészeti megjegyzéseket tartalmazta, alul pedig egy törzsfát lehet látni. Mi is ez? Hát ez egy biológiai törzsfa, emberi számítás szerint. Ugye lefelé van a múlt, fölfelé van a jövő, ahol abban van hagyva az éppen a jelen, és akkor az van, hogy hát most teljesen mindegy, ez pontosan milyen állatokat mutat, de ott a múltban van föltehetően egy közös ősük, hát ezt általában nem sikerül megtalálni. És ahogy előre haladnak a dolgok, úgy egyre több ága lesz a fának, de egyes ágak abba maradnak. Hát azok kihaltak. Ez egy séma. Mielőtt valaki azt gondolná, hogy evolúcióban mindig csak ilyen mondjuk törzsfákat lehet rajzolni, annak majd később mondok ellenpéldát. De a biológiában általában ilyenek szoktak sikerülni, és annak is megvan a maga oka. Na mostan akkor most fölteszek